Tisztelt elnök úr, tisztelt ház! 2010 óta számtalan kérdésben vádoltam ezt a kormányt azzal, hogy elárulta a nemzeti érdekeket. Legyen szó multicégekről, bankok kényeztetéséről, a károsultak kárára, de most van egy adott terület, ami talán az egyik legkudarcosabb terület ennek a kormánynak, ahol kétségkívül elvesztegeti fillérekért a nemzeti vagyont, annak érdekében, hogy saját kegyenceit hozza helyzetbe, ez pedig a lakhatásé. Egész egyszerűen elfogadhatatlan bármely kormánytól egy lakásprivatizációs tolvajtörvény stílusú valami, amit önök hoztak, de egy magát nemzetinek mondó kormány részéről ez egyenesen hazaárulás. Nem titok, hogy mintegy 800-900 milliárd forintnyi nemzeti vagyont igyekszik elvesztegetni Magyarország jelenlegi kormánya, úgy tervezve meg a folyamatábrát, hogy az visszafordíthatatlan legyen. Éppen ezért azt látjuk, hogy a bukásra készülve, ahogy az egyetemekbe, vagyonkezelő alapítványokba igyekeznek kimenteni 1000 milliárdos nagyságrendű vagyont, ahogy igyekeznek zárványokat és szigeteket alakítani a magyar nemzetgazdaságon belül, vagy annak az árnyékzónájában, most pusztán azért, hogy néhány fideszes kegyenc kedvezményes tulajdonjoghoz, öröklakáshoz juthasson eddigi bérleti joga helyett, nem csak a nemzeti vagyont, de a magyar jövőt is elárulják. Elárulják a magyar jövőt, hiszen 60-70 ezer legalább lakást szeretnének kijátszani egy olyan piacról, ahol amúgy is kínálati szűkösség áll fenn, ahol amúgy is alig van bérlakásra rászorulók számára, ahol nagyon sok mindenkinek, nagyon sok honfitársunknak a család alapítási vagy családi terveibe kerülhet az, hogyha nem tudnak kedvezményes áru megfizethető lakhatáshoz jutni. Önök mégis feláldoznák ezt, miközben egy bérlakásépítési programmal évtizedes távlatban adósak. A Jobbik letette az asztalra ezt a koncepciót, és nem hiszem, hogy lenne ellenzéki párt, amely elhatárolódna a bérlakás építésektől. Az egész ellenzék azt akarja, hogy bérlakások tömegesen épüljenek. Évente 5-10 ezer bérlakást lehetne építeni, ahogy mi ezt a Mi Várunk koncepcióban piaci szereplőkkel együtt kidolgozva letettük az asztalra. Ezeket kedvezményes áron lehetne beköltözhetővé tenni, maximum a piaci ár feléért, és a társadalmi együttélési feltételek maradéktalan betartás esetén pedig megvásárolhatóvá lehet kedvezményesen tenni a mindenkori ingatlan állomány növekedésnek a felét. Így módon növekedne a nemzeti vagyon értéke, növekedne az önkormányzati vagyon értéke is, költségvetési forrásokból tennénk mindezt, tehát az önkormányzatoknak nem saját zsebből kellene kigazdálkodniuk. A magyar fiatalok, a magyar jövő is segítséget kaphatna, hogy aki Magyarországon a szülőföldjén szeretne boldogulni, az megtehesse itt. Ez egy win-win szituáció, kérem szépen. Egyetlen kérdés maradt, miért nem támogatja a tömeges bérlakásépítéseket Magyarország kormánya, illetve a privatizációs tolvajtörvénye miért zabálja fel a magyar jövőt? Várom érdemi válaszát. Tánlai Jönre, Sándor úr, a szó. Országgyűlés, tisztelt képviselő úr, látom a interpellációját nem igazán támogatja a frakciója, mert távoztak a teremből. Remélem, ez nem azt jelenti, hogy önnel nem értenek egyet. Az, hogy önök letettek az asztalra valamit, az biztosan úgy van. Ennek a lényege, hogy bérlakást szeretnének adni embereknek, majd azt utána 50%-on értékesíteni a piaci érték 50%-án. Az a törvény, amit most ön törvényjavaslat, amit egy képviselő nyújtotta az országgyűlés elé, amit ön támad, azt pedig 30%-on szeretné eladni. Tehát önök is a piaci érték alatt szeretnék értékesíteni a lakást. Ez a törvényjavaslat is, amit persze ön úgy hív, hogy kegyenc törvény, meg a magyar jövő felélése, 60-70 ezer lakásban. Ön mind tudja, hogy milyen szavazó és kinek melyik pártnak a támogatója lakik, él. Látható, hogy önök teljesen politikai alapon közelítik meg ezt a kérdést is, és nem pedig a valóságot. A valóság az, hogy a magyar emberek a saját lakásukban szeretnek lakni, élni. Nem szeretnek bérlakásban élni, mert a bérlakásnak annak bérleti díja van, annak fenntartásának költsége van,
és azt szeretik, hogyha ezek a költségek a saját lakásukra költik, inkább fizetnek akár törlesztő részletet, inkább felújítják saját kezűleg, vagy a barátaikkal, és nem költenek rá, de az a lényeg, hogy a lakás saját tulajdonában legyen. Egyébként ebben Európában is illóvasok vagyunk, hiszen mely lakásban élnek, több mint 90%-a van a magyar emberek saját tulajdonában. És a kormány ezt a politikát folytatja, ezt a társadalmi igényt elégíti ki 2010 óta. Arra törekszik, hogy azokat az embereket segíti, akik saját lakásban szeretnének élni. Ahhoz, hogy ez megvalósuljon, az elmúlt 10 évben nagyon sok intézkedést hozott a kormány. Én csak néhányat mondanék, ami 2021. január 1-től lép majd, vagyis lépett hatályban. Az áfa csökkentés 27%-ról 5%-ra csökkent az újonnan vásárolt vagy építetett lakások áfája. Aztán az áfa mentesség. 2021. január 1-től legalább egy gyermeket váró vagy nevelő család új otthon megvásárlásához mentesül az áfa fizetés alól. Aztán az 5 milliós áfa visszatérítés. 2016 és 2019 közötti időszakhoz hasonlóan már volt ilyen, újra visszaigényelhető az 5 millió forint áfa összege. Aztán az illetékmentesség. Mentesül az illeték fizetése alól azok a családok, akik új vagy használt lakóingatlan megvásárlásához csokot vettek igénybe. 4% illetéket nem kell megfizetni. Aztán a több generációs otthonteremtési hitel, vagy a legújabb az otthon felújítási támogatás, amikor a 6 millió forint felújítási összegből 3 millió forintot vállal át a kormány. Sajnos a 4 percben tovább nem tudom sorolni, hogy milyen intézkedéseket tett a kormány annak érdekében, hogy a magyar emberek a saját igényeiket a saját lakásukban töltsék és elégítsék ki. Köszönöm szépen. Viszontlátás, hadásra megadom a szót ismét képviselő úrnak. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház, államtitkár úr, engem a szekunder szégyen járt át a felszólalása válasz elején. Ha megpróbál valakit lealázni, legalább tegye olyan frappáns módon, hogy minimum a sajátjai értsék, még ők sem értették, gondolkodjon el ezen. A helyzet az, hogy annyira felkészületlen, hogy az előre írásban leadott feltett kérdésem olvasta el, de még a munkatársai sem. Szó sem volt arról, hogy mi bármilyen költség 50%-án akarnánk lakásokat eladni. Ha keményebb vagyok, azt mondanám, hogy ön hazudik, de egész egyszerűen nem figyel arra, ami elhangzott, még az én felvezetőmre sem figyelt, rosszul emlékszik, legyen felkészültebb. A helyzet az, hogy ha a magyar polgároknak választaniuk kell a magyar jövő és önök között, akkor nyilván bennünket fognak választani, mert mi építenénk tömegesen a bérlakásokat, önök pedig egy filléres padlás lesöprésre készülnek a nemzeti vagyon kárára, 800-900 milliárd értékű magyar fiatalok lakhatását potenciálisan lehetővé tevő nemzeti vagyont fognak kiárusítani, mi ezzel szemben minden eszközzel fellépünk, jövőre pedig a magyar jövő ítéletet fog mondani az önök tetteiről.